son. Where'd you find this? Hát halló! Szép, jó, kellemes délutánt mindenkinek! Nem jó öltözéket és headsetet választottam ehhez a mai streamhez, ugyanis a headset kábele rikító neonzöld, ami azt jelenti, hogy átlyukaszt engem, valamint itt levelek vannak a pólómon, és ez is zöld. Na mindegy, ez kicsivel kevésbé fog látszódni. No, szóval, tegnap is volt stream, igen, és ma is van, úgyhogy a Vampire the Masquerade Swansonggal fogunk játszani, ami a holnapi napon fog megjelenni a Nékon kiadó gondozásában, és Big Bad Wolf fejlesztése alatt. Mit kell tudni a Vampire the Masquerade Swansongról? Na, amikor én először találkoztam ezzel az egésszel, és meg most így a stream előtt is, egy kicsit utána néztem letisztázni ezt az egészet. Azzal szerintem a többség tisztában van, hogy a Vampire the Masquerade ez egy asztali szerepjáték, a White Wolf kiadónak az egyik asztali szerepjáték, a World of Darkness szerepjáték univerzumban, egy az 5-ből, amiben vannak vérfarkasok, meg vadászok, meg stb. A többit nem ismerem annyira. Vampire the Masquerade az egy vámpíros asztali szerepjáték, aminek a lényege, hogy a mi világunkban, a modern időkben játszódik, és gyakorlatilag olyan vámpírokról szól, akik hát így az emberek között élnek, és akkor próbálják fenntartani az álcájukat, és mindenféle különleges képességekkel rendelkeznek, stb. Stb. Ez az alap. Ebből készült számos videójáték, és amikor azt mondom, hogy számos, akkor azt mondom, hogy rengeteg videójáték.
Ezek közül, ha valamelyiket ismeritek, akkor szinte biztos vagyok abban, hogy ez a Vampire the Masquerade Bloodlines, ez volt a legnépszerűbb játék, ami ebből az asztali szerepjátékból adaptációként készült, ugye a Troika Studios által, és hát ez egy kult, klasszik, közönségkedvenc játék, ami amúgy rengeteg buggal és nagyon rossz állapotban jelent meg, de azóta is fejleszgették, stb. Azóta készült több Vampire the Masquerade játék is, ám ezek többsége nem volt szerepjáték, hanem sokkal inkább ilyen visual novel, tehát ez az ilyen interaktív képregény, talán ez a legjobb szó rá, ilyesmi játékok voltak. Aztán voltak konkrétan ilyen kalandjáték, kockázat, kalandkönyvjátékok is, ezek a legújabbak, amik megjelentek. Ami nemrégiben megjelent a Bloodhunt, az egy Battle Royale játék volt. Készül a Bloodlines 2 is, tehát az eredeti, nagyon népszerű Vampire the Masquerade játék folytatása is készül. Na és van ez a Swansong, ami viszont holnap fog megjelenni, ez pedig annak a Big Bad Wolfnak a játéka, akik annó a The Council-t is csinálták, ami gyakorlatilag egy ilyen narratív szerepjáték, tehát hogy jobban hasonlít egy szerepjátékra, de azért nem az az akció jellegű szerepjáték, mint mondjuk ami a Bloodlines volt, vagy a legelső Vampire játék, a The Redemption. Ez mindig az intro ehhez a játékhoz, csak azért, mert amúgy nagyon könnyű belezavarodni ebbe az egészbe. Tehát, amit ettől a játéktól várunk, az az, hogy a szerepjátékoknak, az asztali szerepjátékoknak ezt a beszélgetés játékát hogyan ültetik át mindenféle skillekkel és egyéb játékmechanikákkal egy videójátékba. Nagyon érdekes próbálkozásaik vannak, szerintem ígéretes. Nézzük ezek után. Így nem, várjátok, nem veszi be még teljesen a játékot, nem tudom, hogy miért. Egy pillanat, az előbb még működött. Most? Na most beveszik, jó. Van itt egy continue. Ne foglalkozzatok vele, elindítottam az első cutscene-t egy pillanatra, csak hogy ellenőrizzem, hogy működik. New game. Tehát 2019. szeptember 4-én vagyunk. A bostoni udvar felforgatódva van, és meg vagyunk hívva a herceghez. Ja, és igen, a stream ital ezúttal egy bar cream soda. Ami nagyon érdekes, sosem ittam még ilyen cream soda, de tudom, hogy a kaliforniaiak nagyon szeretik. Nagyon kíváncsi vagyok már rá, hogy milyen. Elvileg ez ilyen vaníliás ízű üdítőital. Az nem kifejezés, hogy vaníliás. Nem, mint a vaníliás cukor lenne szirup formában. Hú, ilyen vaníliafagy íze van. Vaníliafagy és üdítőital. Rohadt jó. Értem, hogy miért mondják cream szódának. Tényleg kicsit olyan, mintha ilyen tejszínes fagyi lenne, de közben nyilvánvalóan nem az. Megkapja a felfele hüvelykújat. Among Us! Among Us! Büszke vagy? Nagyon. De az volt, hogy Vampires Walk Among Us. Ez volt kiírva a képernyőre, úgyhogy fel kellett mutatnom. Szóval a Camarilla az egy ilyen vagy Camarilla? Az a vámpíroknak az, és fenn kell tartani a Masquerade-et, ami a legfontosabb alap szabály, hogy nem fedhetik fel a létezésüket. Mi?
Az italt? Hát én egy ilyen tájboltban vettem. De ha rákeresel, ez bar cream soda. Én találtam neten egy csomó forrásról, meg lehet venni Magyarországról is. Mit látok? Semmit. Jaj, Vilmos, a tiédre is. Azt írta, hogy puszi a pocimra. Vér. Húha. Ez halott volt ez a néni. Mindenki halott. Ja, és hogyha a stream, vagy hát ha utólag nézed videó bármely pontján kedvet kapsz ez a játékhoz, akkor a leírásban van egy link, hogy hol tudod megvásárolni. Van PC, PS4, PS5, Xbox Series X-es, Xbox One és Switch verzió is. Leissál kicsit a textúra. Popin. Ez nem egy jó jel. Igen, annyit lehet tudni előre, hogy 3 karaktert fogunk irányítani, és ezek közül ez a Leisha az egyik. Textúra Popin. Ugye ez egy ilyen optimalizációs feature, hogy a textúrákat csak akkor tölti be a motor, amikor elég közel van, de ezt többnyire észrevétlenül szokták csinálni a fejlesztők, hát itt nem sokára, no mindegy. Ráadásul ez egy cutscene, szóval ez még furább. Nagyon, nagyon poppolgat. Amit még azt mondom, hogy ha játékmenet közben én túl gyorsan forgok, mozgok, és túl közel megy, tehát hogyha valamit rendelleneset csinálok, akkor még megértem, de ez egy cutscene volt, amiben hozzá se érek semmihez. Igen, szóval az előbb látott körszakállas csávó volt a második karakter, akit irányítunk, és ez az MM a harmadik. Ennyit tudunk. Igen, amikor először elindítottam a bejátszást, akkor is láttam már ezt, tehát hogy ez azért ez nem szájanimáció. Ez ilyen tátogás. Szóval, na ez az egyik módja, hogy próbálják az asztali szerepjátékokat egy kicsit beültetni egy videójátékba, várjatok. Hát csak egy ilyet, mert lehet, hogy azon az oldalon sok minden lesz. Szóval... Bocsánat, csak itt fuszpály bejött az, hogy az animék gyerekmesék, hello. Jaj, el van csúszva a green screen. Jaj, most csak van elcsúszva a green screen. Isten. Behind the scenes. Oké. Okay. Tehát ez az egyik, amiben megpróbálják átültetni ezeket az asztali szerepjátékokat, hogy vannak ilyen dialógusban mindenféle skillek, amiket fel lehet használni párbeszéd közben. És ezek elhasználják a willpower-emet, ami egy ilyen erőforrás, amivel tudok kommunikálni. Amit elhasználok, ha én nyerek, és hogyha az ellenfél nyer, akkor pedig visszakapom. És akkor itt látszik, hogy akivel mi most beszélünk, ez a Journey Atkins, neki nagyobb a persuasionja, mint nekem, tehát itt nem nyerhetünk, viszont a psychology meg nekem nagyobb, tehát biztos, hogy nyerek.
Le van húzva? Azt hittem biztos, bocsánat, van hangja a játéknak. Bocsi. The prince will cover you. You know she's always looking for an excuse to take him down a notch. We'll see. What do we do next? When everyone's safe, we move on to phase 2. We clean house. We clean house? What do you mean by we clean house? Getting rid of our archives, our documents, anything that might betray our network and relationships. Aha. Szóval valami probléma történt Bostonban, és most lehet, hogy az van, hogy teljesen el kell tűnniük, mert közel járnak ahhoz, hogy felfedjék őket, és ez para. What's a code red? Did you say this is the first code red in Boston? Ever since the fall of London, protocol is no longer a laughing matter. Whatever. They've been harping on that for 4 years now. They took away our internet access. Our smartphones. It's called risk mitigation, that's all. A code red is an alarm signal that's sent to everyone to say, watch out, we're all in danger. And everyone runs to shelter at the nearest safe house. For us, it's with the prince. Honnan van az? Én is meg akarok kóstolni a rágókat. You're not even listening. Hozok neked egyet. Komolyan. Honnan szerzed? Van egy boltom, van egy titkos forrásom. You're not even listening to me, és vette a játék, hogy nem figyeltem, basszus. Come on, tell Amúgy, nyári Krisztián, kicsit Sims 4. Igen, amúgy. There's no way I'm leaving Boston. Everything I have is right here in the city. It took me years to build my clubs. I've worked too hard to give it up now. Meg igazából kicsit... Mint hogyha az a szinkron sem lenne olyan nagyon jó, olyan... Tehát ez pont a főszereplőnek olyan... It took me years to build my clubs. Mindegy, de a gameplay ígéretesnek tűnik, csak létszi. My little darlings. A többi is. You're here at last. The fear that something horrible had happened to you terrified me. Hát ez nem hangzott őszintének. The prince asked to see you as soon as you arrived, I wouldn't dilly-dally if I were you. As for you, Journey, someone's triggered the code red. If anything has happened over there, I'll hold you personally responsible. Yes. Oké, tehát vannak a vámpíroknak ilyen disziplinjeik. Te mit csinálsz? Ide is beletrollkodik. Fullosan beletrollkodik a streambe. Szóval, vannak ilyen disziplinák, amiket párbeszédekben lehet használni, és ez kicsit más, mint a skillek. De hogyha használnak egy ilyen disziplint, ezek a különleges képességei, amik vannak a vámpíroknak az asztali szerepjátékban. És hogyha ezeket használom, az megnöveli az éhségemet, és minél nagyobb az éhségem, annál nagyobb az esélye annak, hogy elvesztem az önuralmamat, és a legközelebbi halandóból vért iszok. Ami nem jó, mert azzal felfedhetem magam. És neki ez nagyobb az izéje, úgyhogy... You know, back in the day, nobody could bat an eyelash without you knowing about it. You must know exactly what Jay is being blamed for, don't you? Emem. My dear Emem. I adore you. Really, I do. But darling, please. You're way out of your league here. This alliance with the Hartford Chantry is crucial. The prince is on edge. We can't get through to anyone over there. Szóval most épp egy nagy dealben vannak benne, ahogy ezek a vámpírok szövetséget kötnek varázslókkal, akik vért hoznának nekik, ez nagyon fontos nekik, és pont most valami dolog történt, és lebukás közelében állnak. Hazel wants to see you. Right now. Ó, na.
történt? Tehát itt amúgy szép. Miss Lewis, welcome. Milyen érdekes maszkjaik vannak. Miss Lewis. De sötét ez a játék. Az OBS-ben nézem, hogy jobban látom, hogy kiégeti a szemet. Can I help you? Nem a kód. Mióta írtad a Sims 4, azóta csak azt látom a karakterekre. Smiles like a toreador. Letters etched in gold right upon her teeth. What about that bearded guy who's swallowing his bile? Dejan Siaka. A Tremere warlock then? Keep him at a healthy distance. With a sideward glance, he can make Galen Razory. Ő az egyik karakter, Is court irányító. attendance usually this sparse? Ó, és hirtelen váltottunk is. Aha. Everyone should have been at the party. Mi történik a nővel a háttérben? Figyelitek, hogy ilyen akadozva így ugrál. Kicsit felfedezhető a loop. We should have all left by now. Are you worried about the code red? I'd hate to be Caius right about now. Why? He's second honcho of house security. This promises to be a busy night. Igen, szóval ebben a világban nem csak vámpírok vannak, hanem varázslók is, meg zombik is, meg minden. It's another thing to see it for yourself. It's by no fault of their own. Do you think you'll be able to ask the prince tonight if you can embrace me? No. Now is no longer the time. Szia, Ice! Is your child? Hogy tudta valaki belánkolni? Hát ez valószínűleg közülünk volt valaki. Én azt tudom elképzelni, hogy aki táblázatba gyűjtötte. Tread lightly. He's a member of the Primogen. They're the check to the prince's power. The check and balance. They backed Hazel when she rose to power after Quentin came. They'd hoped to control her. What? Things didn't go as planned? I just have a feeling she will surprise them. Never forget that the court is a chessboard. We are monsters. Az a textúra, tükröződés is egy kicsit fura, tehát hogy látszik, hogy ugye nyilván nem RTX, de hogy szóval ilyen furán tükröződnek a dolgok a kamerában. Valószínűleg egy félrekattintás van. I won't let her get away with this. All right, calm down, Dejan. Where's Journey? What's it to you? Don't start with me. She was in charge of the party. She has to take responsibility for this. Leave her out of it. It's too late for that. Don't waste your time covering for her. She's not a kid anymore. I haven't heard from my child, and no one's able to get through to them over there. Go on then. Go and save Imani and stop wasting your breath. There are rules. Need I remind you? We're all stuck here. You're such a good boy. You'll never change. Dejan! Hú, ezt az animációt megirigyelni a Mass Oh, Effect come on, Andromeda. Hilda, she needs to grow up. Amúgy nekem is a Mass Effect Andromeda jutott eszembe először, tehát hogy... De a karakter dizájnt is a Sims 4. Nem olyan... I don't need your jó. help. De mindegy, nem ez a játéknak a lényege, szóval ezért ezeket a kommentjaimat próbálom visszafogni, de szerintem mindenki, aki ránéz, az látja ezeket a dolgokat. You're always getting in my way. Lower your voice. People are staring. My face is tired. Focus allows you to temporarily increase the skill by 1 or 2 levels. The more you increase your focus, the more, jó.
Igen. És ja, igen, azt láttam, hogy ha a skillek ugyanolyanok, vagy ugyanolyan szintűek, akkor egy dobókocka dönti el. Úgyhogy... Ó, ő is fókuszált. Akkor dobókockázunk. És elbuktuk. Ők is emelhetik, de csak egyel. Tehát ha ezt el akarom kerülni, akkor 2-vel kell őket lenyomnom, és akkor fixen jó lesz. Oké. Do you know what this code red is all about? You're in the Primogen. You must know something. I'm in the same boat as the rest of you. Apparently it was from one of Moore's retainers. That's all I know. Who's that? Jason Moore. Don't you remember him? He's the human who manages our interests when the sun comes up. He handles our assets, errands with the banks. What does he have? Jason Moore. I don't know. It now seems that Miss Hazel Iverson, the mighty Prince of Boston, is no longer on speaking terms with the Primogen. As if now were the ideal time. She asked to see me. Do you know why? My best guess is that she'd like to talk to you about Journey, of course. I always warned you that girl was trouble. Yeah, sure. I've gotta go. Hazel must be upstairs. I'd better hurry. What about Jara? I haven't seen her. Counselor. What a Látogatjuk shitty night. Herceget. Pissed. De a Hazel a herceg? Prince Iverson-t mondana? Ja, Prince Hazel Iverson. Szóval ez kicsit sokkal inkább olyan játék, mint mondjuk a Telltale játékok. Tehát, hogy RPG, de sokkal nagyobb fókuszol a narratíván, és hogy a mindenféle skillek, azok a narratívát és a párbeszédeket egészítik ki. De, tehát, hogy épp azért ugye, hogy mondjuk a Telltale játékok is egy sokkal egyszerűsítettebb grafikával voltak, mert nem az volt a fókusz. Csak itt egy kicsit érdekes azért érdekes ez a döntés, mert hogy közben meg nagyon látszik, hogy próbálkoztak jól kinézővé tenni a játékot. Tehát látszik, hogy nagyon sokat dolgoztak azon, hogy jól nézzen ki, de közben ebben a környezetben egy ilyen szintű karakterdesign és animáció az egy kicsit fura. Szóval, hogy itt van szerintem egy kis eltérés. Vagy hát diszonancia, hogyha szép szót akarok mondani. Leisha. Is everything okay, Mom? Penny for your thought? Nothing, Pumpkin. What were you saying? You saw pictures again? You're not going back to the Institute, are you? No, don't fret. I'm gonna stay here with you. Ez egy felnőtt nőnek a hangja. Takes you away. He's my psychiatrist. He's helping me so I can be with you. Mom has a little trouble sometimes. Remember? I see things that haven't happened yet. And I forget others. Yes, I know. And you have to slumber so you can rest all alone sometimes. But 3 years was too long. But now we'll be together forever. We'll be inseparable. Like 2 peas in a pod. Yes, exactly. Mom? Ez nagyon bizarr. Mi ez? Why does everybody look so upset? Why does everybody look so upset? Ez olyan, mintha egy ilyen... Egy kezdő humorista próbálna a gyerekekről viccet mesélni, vagy nem tudom. So what do we do now? What do we do now? Told to wait here because Hazel wants to see us. There are grown-ups coming, and your mother needs to talk to them. Oh, then I'll go hide because grown-ups talk to me too much. If you want, sweetie. But don't wander off. Go on. Show me what you do to make sure no one spots you. Here I go. Szeretném szeretni ezt, mert nagyon érdekesek ezek a dolgok, de
De nagyon nem működik az animáció, meg sok minden. It's been a while. Hey, Ezen. When did you get out? Just tonight. Hazel wanted to see me. Oké. Akkor már most tippelem, hogy a kislány csak a képzeletének a szüleménye. Ez a most bújj el, mert jönnek a felnőttek, hova bújik el, és folyton jön bele, nyilvánvalóan a fejében van. I know that you knew her before, but she's the leader of Boston now. You owe her respect before everyone, and in every circumstance. She is your prince. Are you lecturing me? First Siaka, now you. Why won't anybody give me a break tonight? Maybe you asked for it. Or maybe if you behaved in a manner more appropriate to the circumstances and our setting, then you'd better understand why everyone is so nervous. Siaka jumped down my throat. Was I supposed to let him take his nerves out on me? No, I'm sorry. That's not how things work, Bizori. We must all remain calm and accept any help we can get. Even from Szeretnél betelefonálni, Bence? That's surprising to hear, coming from a blue blood. At least your certainties come from a more solid source than a prophecy from a child of Malkov. You don't know what you're talking about. Ja, ez egy Malkavian, akkor persze, hogy Whatever őrült. the problem is, your hallucinations aren't gonna help us solve it. We're all in danger. When I awoke, I sensed a threat everywhere, all around us. I've never felt anything like it. Please explain. Szimulátorokkal It ritkán. was as if we were all going to disappear into chaos. Ez egy vicc volt, mert általában a szimulátorokat szoktunk streamelni. It's just Hazel and her flair for the dramatic. Only time will tell. Good evening, ladies, sir. The prince shall see you now. Az most mondjuk nem derül ki számomra, hogy ezek a szolgálók, ezek most... Ezek emberek vagy vámpírok? Na, ki kell választanunk egy profilt. Hát a játékosban inkább ezt az Investigator-t akarom választani. Toreador. Oké, igen, van ilyen karakter sheet. Oké. Oké. De most nincs experience-em, úgyhogy ez mindegy. Disciplines. Oké. Ja. Ehhez sincs pontom. Oké. Igen, ez az MMM tud így teleportálni, erről láttam, de volt. Ja. Apply. Hazel. Ő a herceg. Nő. Come in, MM. I wanted to have a word with you. What can I do for you? I'm glad you're here. It's been a long time since we last saw each other. Tell me, where were you tonight? Like everybody else, I suppose. At home, getting ready for the party. How fortunate you weren't running early. Why? What's happened? You know what the Code Red means. There was a breach. This is intolerable. These agreements were supposed to celebrate the power of my court. Instead, I've been made to look a fool in the eyes of my allies. Szóval támadás We'll have to történt. increase our diplomatic efforts with the warlocks. Send new emissaries to Osborne.
What's that got to do with me? Don't you worry about that for now. We have more urgent matters to attend to. We bring Journey to me. She hasn't done anything. Hazel. I'll be the judge of that. Alright. Yes, my prince. I'll be right back. I didn't bring you here just for that. I have something to offer you. I'm listening. It's about the Primogen Council. You know everyone who's in it. Beryl, Richard, Hilda. Their support was much appreciated after the disappearance of the previous prince. Quentin King. But now, they've become an obstacle. It's been going on for months. They systematically oppose everything that I do. It must stop now. Ezt nem tudom. Ja, nincs elég willpowerem, hogy fókuszoljam. The Camarilla has faced many challenges in the past few years. Igen. Many igen, ez inkább egy film. I won't let Boston suffer the same fate. But for that, I need loyal allies. Egy narratív. Also, how would you like a spot in the Primogen? Ez a Primogen, ez valamilyen belső tanács. Without ever asking Egy for minisztérium anything a in király return. mellett. It might be time you took a leading role in the community's affairs. Hilda won't let you do it. She'll Jó, hogy never nincs lenni nyitva a Facebook. Ajjajjajjajjaj. Feel humiliated. She will obey me. She's not gonna like it. I don't care. What I'm offering is much bigger than all that. What do you think? I don't know. És nem mondhatom azt, hogy igen. Time is of the essence. Hát igen, ezt mondtam, hogy ez olyan, mint egy Telltale játék. Tehát, hogy ez egy párbeszéd játék. In the meantime, I know. Jay, I'm going to go see Sylvia first. I need to clear my head. Do it. You won't be able to hunt tonight. It's better to be prepared. Bring me Journey. I will. I have the utmost confidence in you, MM. Do not fail me. You can count on me. What the hell is going on? Tűha, tényleg lehet, hogy a tanulásra kéne fókuszálni, a mobile. Után kipróbáltam amúgy az Apex Mobile-t, és borzasztóan rossz. Tegnap azt akartam streamelni, de kipróbáltam reggel. MM, I'm happy to see you in one piece. Hey, Sil. I'd like some refreshment, please. Of course, I'll get you a glass. I was thinking more like a vessel. Oh, serve yourself. But try not to damage them, okay? They're all I've got left in stock. I get it, I'll be careful. I'm right here if you need anything else. Safe zone. Aha. Az olyan hely, ahol nem lát senki, mikor eszek. Now's not the time to be thinking about that. We're not the only Like this. ones freaking out. Look around. Exactly. We've got to keep our wits about us. Got it? Yeah. Let me know if I can help. Come with me. There. Okay. Köszi, majd megnézem. Súrda.
Szóval arra kért a bárpultos nő, hogy vigyázzak a vér tartályokra, és ne öljen meg őket. Cool. Oké. És ha most még egyszer ennék belőle, akkor meghalna. De most már csak 2 a hungerem. Alright, Jay. Where are you hiding? És most pedig meg kell találnom Journey-t. Can I help you? Igen, szeretnék kimenni. Miss Lewis. Mehetek ki. Hey, Abby. Hey, Mem. It's been a while. Abigail. Can I help you? Tudod, hol van Journey? I've got to talk to Jay. You haven't seen her, have you? No. You should ask April. April. It's a good idea. Thanks for the advice. I've got stuff to do. See you later. Igen. I've got things to do. Perfume. Jay. Shit. Most. Felismertem valami illatot, nem? You want to... Ősít feedet. Track. Where did you go, Jay? Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Katná Joe. Na most eláll. Az útból. Underwood and Fang. Bizor's ears must be burning. Cool. Nagyon fogy a willpower-em. What were you doing in the archives? Kihúzza magára. Kihúzza magára a filmet. Amúgy tetszik, mert érdekes a játék, de... vannak furcsaságok. Volt egy parti, amit még az előző herceg tartott. Itt van egy meghívó téli napfordulóra. Page 3 was torn out. There are traces of blue ink on page 2. Itt valami írás van, amit szerintem nem nagyon lehet itt elolvasni. Ja, de várjál, lehet trackelni még? Keltum and Lazarus. That's one gossip. Oh. This page was torn out. It seems I need like your help. it's a match to the file from the archives. És mögötte meg a lorem ipsum van, baszki. Valamit írjatok már oda. Ez a lorem ipsum. Aj, Istenem. Ez miért ilyen... Aj, Istenem. Hilda. Keltum. Code Red. Ja. Ez egy kicsit segít.
Nem volt profit, mert sok fejlesztés volt. Jó. Léci, a spam kapjon egy kis némítást, köszönöm. Ó, itt még van egy kiúszható fiók. Jefferson Library. Akkor valószínűleg oda kéne mennünk. I've gotta hurry. I'm not supposed to be here. Ó, várj, ide bejött a Jay. This is the connection between the note written in blue marker and the file she asked for. Journey asked Abigail to meet her in an alcove at the bar. Okay. Abigail, we've got to talk. Okay. Tehát az Abigail, akivel az előbb beszéltünk, az igazából többet tud, mint amennyit nekünk elárult, mert ugye ő csak annyit mondott. Oh. Ja, ő volt az April. What do you want? April, have you seen Jay anywhere? You can't let her out of your sight for 2 seconds. The prince sent me to get her. I can't discuss that with you. Ja, ehhez nincs elég pontom. Not that I think in a million years this is what happened, but what if Jay messed up somehow? What would happen to her? Depends on the mistake and how bad the consequences were. At best, the prince will be mad. At worst, destruction? Yeah, there's a good chance of that. You can tell me. My lips are sealed. The only way I can make sure you don't talk is to keep my own lips sealed. Fine. I won't insist. If you see her, tell her I'm looking for her. Yeah, sure. What attitude? It's a good thing I was careful earlier. Volt egy meetingje ezzel a Jay Moore-ral. If Zeus had chosen a flower to reign over all others, the rose would be queen. Bosley's looking for answers. Mindenki nyomoz. Jó, merre ment tovább? Innen jöttünk? Na. Took the elevator to get here. Ja nem, ez az útvonal, amin együtt jöttünk, bocsánat, igen. És ő itt ment el erre. Keressük meg az Abigail-t akkor megint. Ő szerintem még tudhat valamit. Ő az merre volt? Ez az Alház, és itt... Nem, de itt találkoztam. Ott van. Szius! Can I help you? I told you I was looking for Jay earlier. And? I found the note she left you. I wonder what April would say if I showed it to her. You went through my stuff? Is that all you're worried about? No. It wasn't personal. Journey was in a panic. She asked me for the pass to get into Jara's apartment. Did she say why? Only that she was looking for evidence.
I didn't really get it. Let's keep this between us, all right? April's got other fish to fry. I'll see about that. I'm going to find her. Okay. Jara's apartment. That's on the Primogen. What was Make a Jane Jara. looking for there? Nem feedelhetek egyet, még egyet, mert kicsit éhes vagyok. Valóságban is értek. De hangos volt ez a... The faster I get out of here, the better. What? And Mem Lewis, the Black Rattler's Rose, is afraid of a handful of politicians? God, no. Fine. Let me know if I can do anything for you. I'm supposed to find Jen. Any chance you've seen her? Yeah, earlier. She went into that alcove on your right, but that was a while ago. Thanks. You might want to avoid hanging around with her, you know? I've heard stuff about her. I know, and it's not true. She didn't do anything, all right? Fine. Sorry. Did you need anything else? Szóval mi a Journey-vel jóba vagyunk, My pleasure. de van egy kicsit negatív vélemény róla. És az Abigail megkérte, nem. Ő kérte meg az Abigail-t, hogy nézzenek utána egy korábbi partinak. Most pedig föl kéne mennünk az első emeletre. Ezt megtettem lifttel megint. Nem, ezt nem használtam, de valahol itt volt lépcső. Jaradori. Szerintem kész vagyok. Talán én nem hallottam pittyogást. Ja, Gergő pittyog. Are you alone? What the hell is going on? Shit, Mem. It's a fucking nightmare. The code red is definitely because of the party. April told me Hazel was gunning for me. She thinks I'm responsible for this shit show. So, you're hiding in Rory's room? I'm looking for evidence. I saw that Jara had the file on the party. It's got all the contracts and stuff in it that will prove I did my job right. But I can't find them. Hogy ő benne volt a parti szervezésében, de ott történt valami gond, és ezért most azt hiszik, hogy ő a felelős. Hey, slow down. It's gonna be all right. They don't have anything on you, do they? No, of course not. I did everything right, Mem. I was the one who rented the place. Same as always. Rooftop, away from prying eyes. I met with Richard to organize the vessels. I arranged for limos to be sent for the Hartford Chantry. I went through the same secure limo agency as usual. They're ours, so there's no risk. What the hell could have gone wrong? I don't know, but there's no time to think about it. Hazel wants to see you. And she asked you? Én úgy érzem, hogy a herceggel nem kéne rosszba lenni. Őszintén. Lehet, hogy ő egy jó barátnőm, de azzal, hogyha most beteszek a hercegnek
Azzal szerintem rosszabb helyzetben vagyok. It's gonna be fine, Jay. I'm sure you can explain everything. I'm scared, ma'am. Don't worry about anything. Nem. Ha tényleg nem csinál semmi rosszat, akkor nem lesz baj azzal, hogy elviszem a herceghez. Ha pedig csinált, akkor meg... Ez nem a második rész. Ez nem. Az még később jön idén. Ha azt mondom, hogy free, akkor akkor van pénzem izére. Úgy csinálunk egy ilyen buildet. Csak nagyon kíváncsi vagyok erre a technológia dolgokra. Jó. De ez is a Vampire the Masquerade, de alapszik, csak ez egy teljesen másik feldolgozás. Ez holnap jelenik meg. De hát nem is tudok tenni semmibe. Nem költöttél el pontokat, mert nincsen pont, amit elköltsek, asszad. Laisha, it's good to see you. Ashley-nek hívják a kislányt, a csaj meg Laisha. Anagrammák a nevei, persze, csak a képzeletem. És ő is köszönt neki, de a kislánynak nem jó. Most csak egy képzel. You're welcome. We should never have kept you apart for this long. Good evening, Delsin. Good evening, Laisha. How are you feeling? I feel great. Better and better since I got my little sugar fangs back. Wonderful. I haven't seen Richard yet. Does he know I've been released from the Institute? No, I'm the prince. It was my decision. He is your psychiatrist, but you don't need his permission for everything. He wasn't at the party, was he? I'm searching for everyone who's still missing. Don't worry about him. Thank you. Laisha, I know I can be frank with you. For 4 years, I have been working to heal the city's wounds. You've already helped me avoid traps in the past. That was a long time ago, you know? I can barely... You've helped me to foil conspiracies, make the right decisions for the domain. You're not like the other children of Malkav. Quentin King knew that. The Mad King. I remember, yeah. I had you released from the Institute because your premonitions are the most detailed. The most accurate. Szóval ez egy ilyen őrült jövőlátó, mint ugye a Malkavianek általában. De hogy így kiengedték. But this alert changes everything. I need to understand what's just happened. Did you sense anything, possibly about what happened tonight? I saw images, but they had nothing to do with this party. It didn't make any sense. It was a long, white hallway. It's a little early for sure, but it's a good. Hát akiket láttunk ott, az egyik biztos, hogy a... I can't be of more help.
Az MM volt, a Caleb és az April-t, őket láttuk. Something else you can do for Hallottam. Your discretion can still be of use to me. I need to be sure that none of the members of my council are going to take advantage of the situation. You don't trust them? You can never be too careful. You and Delson are the only two people I trust entirely. The members of the council have their council lodgings here. It gives them the impression that they have power, and it means I can keep an eye on them. I'm going to give you the key. Go and see if you find anything that could make me doubt their loyalty. Anything that might make me think there's something in the works. All right. Miss Drury burned the midnight oil to make sure this event was secret. I imagine there might be some evidence in the information she gathered. Jaj, oda fog menni a lakásba, ahol épp az MM és a Journey vannak együtt. Please don't start today. Until then, I hope to have found more information. But above all, don't share what we've discussed with anyone. I don't need more gossip. Can I take Halsey with me? Of course. All right then. I'll be right back. Halsey? Nem Ashley? Most már Halsey? Nem Ashley volt az eddig küldtél Ashley-nek? Ez most az előtt van, hogy az MM idejött, vagy az után? Gondolom az előtt. Ja. Közben. Shit. Ja, ez a füst, ez az effekt, ez a játék része, aha. Gondolom ez a láthatatlanságuk. Azért nem veszi észre. Giving to a premonition. Neki komoly gondjai vannak, igen, ezt tudjuk. Neki nagyon komoly gondjai vannak. Egy látomás, sárga sátor. Például ugye lánya nem is létezik. That was intense. I have to be careful. Shit, they're gone. Mom, I'm going to Ritz's to see if he has my teddy. Okay. Ja. Find me when you're done. Azért felnőtt hangja van, mert gondolom ugyanaz a szinkron színész adja a kislány hangját, mint a Leisha-nak, mert egy is ugyanaz a személy, neki a gyerekkori personája. Na, nem volt benne semmi? Na, van itt egy számítógép. Yes! Ez ki? Jared Rory, azt nem tudjuk ki. Secure Transmissions, Sophia. Aha. Ja, ő a tanács egyik tagja, ez a izéknek a... És valaki elkutatta a gépét. Jó. Ő nem beszél számítógépen a dolgokról, cool. This thing's old. Does she still use it? A log
with a list of everything that was checked for the party. Invoices, reservations, rentals. All from our network. It's journeys. That could be of interest to Hazel. Oh, password arrival. Oké, de minél? Hol? Érdekes fürdőszoba. K. Egy K betű. K betű. Caius Lito. Egy olyat ismerünk. Ismerünk meg K betűst? Szerintem nem. Ott van valami, amit meg el lehet olvasni. Read. Ó, aha, ezek a Hartford Chantry-nek a tagjai. Vessels. I ain't reading all that. Engem egy kicsit kezd frusztrálni, amúgy, de mindegy. This is what Hazel asked me to bring her. Jó, azt mondják, hogy nézze meg a többi Primogem-nek is a szobáját. De nem az volt, hogy kulcsom van mindegyikhez? What? Use key. Why is that a question? Nobody here. I'm going to be able to take a look around Dijon's. Na, nézzük ezt is. Szóval Joker, én így arra várok, hogy egy idő után fel fogja adni. És nem reagálok rá. Mi? Consumable. Tehát egy fogyasztható dolog. Tehát mint egy étel, vagy egy HP poti, vagy ilyesmi. És ez egy fotó? Mert hogy a nosztalgiával visszatöltöm az akaraterőmet. Hát ez zseni. Ez zseni. Salem Gazette. Mi? Nem most már. Mi? The Sisters of Salem. Na, ez is tuti valami varázslós dolog. Károly, ez egy Rapu V500 Alloy. Nemrég csináltuk róla videót. Ha visszakeresel, hogy Rapu teszt, akkor ott megtalálni. Guardian Ravens. What? Blood Magnet. Concealment Ritual. Illuminated Trail.
Cool, ezek valami receptek, jó? Ezzel szerintem, hogy tudjuk bizonyítani, hogy valamit rituálét csinálta, vagy sem. Hoppá, hoppá! Hol a tenger? Observe. Ezen occasion vér van. Oké. Várjál, ezek a vámpirok látszanak tükörben? Cool. Várjál. Olvassuk csak el még egyszer ezt. Mágnes, ezüstál, saját vér. Lehet, hogy ezt a rituálét csinálta? Vannak kártyák. Easy. Dijon is thinking about taking a trip. Jó. Van a Géleb Aprillal. Gondolom ezt a beszélgetést majd végigjátszhatjuk. The prince wants this floor under surveillance. I'm carrying out orders. This area is reserved for council members. Sorry. Hazel told me to keep a low profile here. This area is reserved for the prince and her primogen. Shit. Hilda's in her office. She's going to see me. I shouldn't get too close. She might be able to sense me. Valami megérkezett. A könyvespolcon nincs semmi figyelemre méltó, akkor vonuljunk ide be. Ott van valami. Egy titkos üzenet. Your ma'am, ez az MM, és a Hilda. Nem tudom kikapcsolni, itt nem lát rám. Ajj. Jó, hát ez érdekes volt. Na várj, és mi történik, ha így bemegyek amúgy? Ja, automatikusan bekapcsol, oké. Richard Dunham. De várjál, azt mondja, hogy a Dajan Siaka apartmentjét még nem kutattam át, szóval de vissza kell még mennem szerintem. Pedig ugye megvizsgáltam, csak még nincs kipipálva, szóval szerintem akkor még nem találtam meg mindent.
Ja. Tarot cards. How fun. The Emperor, the Chariot, Temperance. Easy. Szóval utazni tervez, oké. Restoration. Hát igen, a mozgás animáció az ilyen... Kicsit... De oké. Okay. Ja, opá, itt van a Crow. De... Ezt így hogy nem vettem észre az előbb? Várjál, mi volt ez a rituálé, amihez kellett? Restoration ritual, nem? Az volt. Volt egy olyan, hogy... Own blood, sacrificed animal, candles, skull. Ez mind volt ott, nem? Aha, candles, skull, own blood, sacrificed animal. Aha. Nem felismerem. Dead. Aha. És ha most elolvasom ezt, Restoration Ritual, nyilván ez történt. De hogy amíg nincsen elég pontom, addig ez egy kicsit fura, nem? Well, well. What have we here? Ah. He didn't finish his letter. But that'll be enough for Hazel to make up her mind about him. Jó. Akkor ez megvan. És akkor most kémkedünk Hildán. Ez a hálószobája volt, és nem volt itt még valami, amire lehet? Ki az a nő? Lehet, hogy az MM, a régi MM. ...1926-ból. Az lenne jó, hogyha őt valahogy ki tudnánk csalogatni innen ebből a lakásból, és rendesen felfedezni, mert most azt érzem, hogy ha hozzáférnek a számítógéphez, meg a fiókot ki tudnám húzni, ez tök jó lenne, de nem tudom kikapcsolni a cuccot. Bármi mód erre? A zuhanyban nincs semmi, a ruháját nem lehet. De most ő valaki kihez beszél? A festményhez? Hilda McAndrews.
Leisha. Restricted access means nothing to you, I see. Make yourself at home. Don't mind me. How am I not surprised? What doesn't surprise you? For you to turn up at a time like this. The prince had me released. Of course, she needs you. I'm guessing she sent you to spy on the council. What do you mean? Tell me. Ha tetszik, amit látsz, akkor jó szemed. Ez az én motto. It's just that I don't remember, do you? You're still having those little memory issues, it seems. And I suppose Halsey's here too. Of course she is. The more the merrier. Poénkodik vele. Otherwise, why don't you go out and play in the sun? Let me get back to work. Work? With everything that's going on, Hazel will appreciate your dedication. Get out, please. That's all I'm going to be able to find out about him. Hazel's going to be disappointed. Érdekes, érdekes. Mit csináljak Hildával? Próbálok kémkedni. Oh! Anyag. Why did you come back? Why? Other than to show that you're doing just fine on your own. If you only knew everything I've done for you. Ma'am. Hilda's more concerned with the men than she is with Hazel. I hope she'll be happy to hear that. Ja, akkor ez az MM. Jó, akkor jól sejtem, jól raktam össze. Jéééé, megoldottuk, csak tehát hogyha használni akarom ezt a képességet, akkor meg kell nyomni az egyet. És csak úgy működik, oké. És most megyünk a herceghez. Sziasztok, engem hívott a herceg. Fuck. És lifttel felmehetek? Looks like one of Richard's Rorschach tests. In green. Even with the color, I still see the same things always. Blood. Oh, minden Rorschach tesztben csak a vért látok. Vér. Mi van a kezedben? Hoztál nekem egy vaníliás karikát? Igen, de és rendes nekem nem volt. maradt, úgyhogy hogy adtam. De tessék, nem nekem. Edd meg. Edd meg, visszamegyek mindjárt egy. Jó. Kaptam vaníliás karikát. Oh shit. Locked from the other side. De nekem van mindenhez kulcsom, genya. Hogy megyek vissza a herceg? Nem is tudok visszamenni a herceghez. Itt. Itt se tudok. Ja, várjál, valami Richard's room. Azért mondom, hogy ahhoz képest, hogy amennyire a környezet jól meg van tervezve, ahhoz képest tényleg az animációk nagyon gányok. Ja, itt van a Richard, jó, ide kell bejönök. De amúgy érdekes játék, tehát amúgy már így egy kicsit invested vagyok a sztoriban, most már érdekel, hogy mi történt.
Ami valószínűleg az egész játék során lassan derül ki, szóval nyilvánvalóan ezen a streamen nem fogjuk megfejteni. De amúgy érdekes, tehát tök jó. Nem az a lényeg, ami hiányzik. Ugye azt mondta, hogy van of Richard's Rorschach teszt, tehát a Richard lesz valószínűleg a pszichológus. Áter. Milyen sokat ültem ebben a fotelban, amikor terápiára jártam ide, mert én bolond vagyok és ide járok terápiára. Kicsit erőltetik. Köszönöm szépen. Nem kellett többet, köszönöm szépen. Nagyon kedves az új munkatársam. Where are you, Mr. Teddy? Mi? Nem muszáj. I see guilt. Richard often asked me. Examine. Only Richard would still use that. Jó öreg számítógép. Kéne egy lemez. Ne. He must be hiding somewhere else. Mr. Teddy. Ó. Ez egy kicsit bizarr, hogy valami ilyen furcsa történések még így magyarázat nélkül lettek, úgyhogy 10 év után lezárták őket. Ja, az jó lenne, hogyha a rólam szóló jegyzeteit megtalálhatnánk. Tud, valahol megvannak. És ez a táska, ez annyira jól ide van téve. Várj, ez mi volt? Mert nem figyeltem. I have prepared the donors erase, so they will be ready for you. I think the guests... Aha. Szóval ő gyűjtött valamiket a partira. De most az van, hogy join Halsey in Richard's office. Ja, mert ő a Halsey, összekevertem a Hazellel, aki a herceg. He must be hiding somewhere else. Jó. Te csak a képzeletem szüleménye vagy, csak még ezt nem tudom. So, did you find your Teddy? No, not yet. I'm not sure he's here. What about you? Did you finish your job for the prince? Yes, I found something that might be of interest to Hazel. Does that mean we're going back to see the prince then? Yes, we can go. Let's go, Sugarfangs. Let's go, Sugarfangs. Leisha. I'm all ears. Everything went all right. I knew I could count on you. Was Halsey a good girl? Yes, as usual. Good. Were you able to find anything interesting in Ms. Drury's Lehet, hogy ez érdekes. Yes. There was intel she had gathered on the guests, including those from the Hartford chantry. Anything about their regent, Deneb Osborne? Yes, he seems to be obsessed with memory magic. Interesting. I gave everything to Delson. Thank you. I'll take a look at it later. Were you able to see or hear anything interesting? Na, szóval megkérdezte ugye most a herceg, hogy a Halsey jól viselkedett-e. Nyilvánvalóan tud arról, hogy a Leshy képzeli ezt a csajt, és szerintem amikor a Halsey rosszul viselkedik, olyankor van az, hogy a Leshy megőrül, és valami furcsaságot csinál, és ezért kérdezte, hogy hogy jól viselkedett-e, mert amikor nem viselkedik jól, akkor valami durva dolog történik. Tehát rávetíti ki a saját negatív viselkedését.
Hilda was in her room. She was acting strangely. What do you mean? She was whispering things, talking to a picture of a man. Touching, but that's of no importance. At Dijon's, I found a letter addressed to the Salem Chantry. Did he betray me for the Warlocks? I don't know. It just said that he's participating in your project, but that he would have preferred an agreement with Salem. Oh, I understand his recent illusions a little better now. I'm going to need to have a word with him. Go on. I had a vision. I knew you would. What did you see? Was I in your vision? I think it was me. My forehead was on fire. All right. Do you have any idea what it could mean? Not in the slightest. Are you disappointed? The important thing is that you're starting to have visions again. It happened when I was in Jara's office. I just found Journey going through her things. But she's not allowed to be there. Mem joined her almost immediately. What did they say to each other? I couldn't hear what they said. That's when I had the premonition. That's too bad. But you didn't fail, I promise. Don't worry about it. Just focus on your visions. Van PS5-re, aha. Tehát az összes aktuális és előző generációs konzolra. Mindenre van. Switchre is. Meg hát nyilván én most PC-n játszom. Mondom, van egy link a leírásban. I also found that at Jara's. A file on the party. It's a record of everything Journey did. That could be useful. Give it to Delsin on your way out. Anything else? That's all I was able to find. I knew I could count on you. Thank you, Leisha. Richard still wasn't there. Were you able to find out anything else? Szerintem a Richard lehet, One hogy of my meghalt. servants just came back from his bar, the Red Salon, as that's where he does his research. I had hoped to find him there. But she confirmed that Dr. Dunham had gone to the party early with a few of his vessels. I'm sorry, Leisha. No. If he had been destroyed, I would have felt it. I have to go find him. You're the most discreet of all of us, it's true. But we have no idea what might have happened there. It could be dangerous. I won't be alone. Halsey will be with me. Of course. And one last thing. Dr. Dunham was Nincs nagy gépkénye szerintem, de most így ezt nem tudom fejből. My child, bring her back to me. Yes, of course. We'll leave right away. I wouldn't expect anything less of you. Thank you, Leisha. Okay. Ja, szóval... Hát meghallgathattam volna a párbeszédet MM és Journey között, igen, de akkor viszont nem láttam volna a látomást, oké. És kiszedhettem volna még az Underwoodból valamit. Ja. De ahhoz meg nem voltak elég mosak a skilljeim, szóval... MM, come here. Thanks, MM. You've brought me Journey. I knew I could count on you. Jay is waiting in the antechamber. She's nervous. Tell Delsin to go easy on her. We'll see about that. Did you need me for anything else? Not right now, but I will soon. I have one more favor to ask of you. All right. I'll be waiting in the next room. Oj, bocsánat. Jaj. Oké. Galeb. Basically.
Ja. Ez jó lesz. Aha. Hát, ja, nem valami durva a gépigénye. GTX 750. Második generációs i5. Nem. Ez most max grafikán van. Ja. És még az ajánlott is csak 1070. Is a credit to you, Caleb. You haven't lost your touch, I hope. The code red is linked to the unification party with the chantry. No one there is answering anymore. How many of us were there? Probably a good 20, give or take. Dr. Dunham and our top spy, Jara Drury, were already there. We might have lost 2 members of the Primogen. What about Hartford? Have you heard from them? If those dogs had anything to do with what happened, I'll cut their throats myself. Do you think they might be involved? Vernek tényleg? Le van a link. It's too early to draw any conclusions. Where do you want to start? Can I count on you? You have no reason to doubt me. One by one, the Anseli heed the beckoning and go east. You're the eldest in the city now. Don't do this to me. Not now. I would be very grateful to you. And Fang. How may I be of service? Go and see Caius with Jara gone. He's in charge of security. Jó, tehát a Jara az egy spy volt, oké? Ezt nem kiderítettük. Dunham egy pszichológus. Chart. Caleb most a legöregebb vámpír a városban. Aki feliratkozott Twitch-en. És én megijedtem. Cool, és most meg kell találnunk ezt a Caius, aki ugye átkutattatta a Jarának a gépét. Ja, nyugi, nem lesznek nagyon spoileresek. Te kivel beszél? Ja. My most honored sire, you're wasting your time here. I'd forgotten about your abject fawning. I call it respect. It appears that it's something that sewer rats know nothing about. Belém van zúgva. Apparently, Caius feels he's entitled to refuse to see a member of the Primogen. I won't forget it. Nem is tudom magasabbra húzni. Hát nézzük. Sikerült. This is the kind of thing you delegate to a retainer under normal circumstances. What matter is so urgent that you've come to see Caius yourself? If you don't mind, I choose not to entrust this task to anyone else. Tell me, you haven't introduced me to your charming protege yet. Zhu Feng. Yes, Zhu Feng. A name that's as delectable as her blood, I'm sure. Ah, you're planning to introduce her to the very select club of Caleb Bazori's progeny, aren't you? I hope that the prince will allow me to, shortly. I hope so for your sake. Who knows? Dear Hazel is...
Szóval nagyon érdekes ez a rengeteg apróság, amivel a párbeszédeket így gamifikálják gyakorlatilag. Is that an order? A word of advice. Oh, pardon me. I fell out of the habit of receiving advice from you so long ago. Well, if you'll excuse me, I must end this ever so pleasant conversation. I need to find a way to avoid losing too much money. Jaj. Ja. Pillanat, bocsánat. Ja, hogy ezt kit akarom, azért nem látjátok. Ja, meg igazából ez a probléma. Így. Most remélem nem lesz ennyi tutoriálcuc. Jó, bocsánat, tehát. Mr. Bazori, can I help you? I need to see Caius. He doesn't want anyone to bother him. Prince's orders. I see. He's holed up in the server room. You'll need a pass to get in. There's one on his desk. Thank you. És melyik az ő asztala? It's gonna be a long night. És tudom kire melyik az ő asztala? If only Miss Jory were here. Yeah. Caius's office. The key card must be in there. Security code. I've seen Caius use this type of card to access the servers. Mi lehet a jelszava? Ki tudja deríteni a jelszót? Várjál, arrival? Ezt itt be tudom írni? Aha, nem. Mr. Lito will tear me a new one. I imagine she sent you. Finally, some good news on Ja, hogy ő volt a Caius, ez a furcsa arcú. What's the situation? Not good. Not good at all. The prince needs more than that. I hope you've got it. You want details. Tell me what happened. Everything was going as planned until 11:10 p.m. The prince's child, Miss Sellers, contacted me. The Hartford Warlocks had just arrived. That's the last time we heard from any of them. Less than 20 minutes later, we received the code red just as we were leaving to join them.
Who sounded the alert? A man named Wu. Ever heard of him? A retainer, one of Jason Moore's bodyguards. Moore? The asset manager. What was he doing at the unification party? He was supposed to answer technical questions about the financial viability of the agreement. Moore is good at hiding Al-Qaeda trafficking. He's one of them, after all. And you're the one who received the Code Red, personally. It arrived directly here. It's authentic. I verified it. Anything that could be of interest to the Prince? I'm working on it. Jara Drury is the expert, not me. If only she was here. Any movement with the Anarchs? As usual, they're keeping their distance. You know it's always a pain in the ass to locate them. Any word from Hartford? Do you think it's them? It would be ill-fated. I knew we should never have trusted those damn warlocks. Any sign of Jara? Nothing at all. And that's not... Olyan a hangja, mint a According to the protocol, she should have Captain Shepard? Kire emlékeztet? If they got hit, she would have been first in line. There's one thing we haven't considered. The Crimson Oaks. They were behind the Quincy Market attack, weren't they? I don't have any proof. We just caught a thin blood who wanted to trap the prince, and who told us about them. Apparently they're new in town, but Miss Drury thinks he's giving us the runaround. Did you look into it? I tried, but I didn't have the resources to discover anything else. Leave no stone unturned. Hello? You. It's about damn time. Shit. What? You're... Hello? Damn it! I lost them. Who was it? Whoa. Shit. Now it's just ringing. What did he say? The party was indeed attacked. Apparently it was a real bloodbath. He and James had just enough time to get more out. Na, akkor ő legalább életben van. To pick up some sensitive documents. And then what? Are they coming here? I don't know. We got cut off. Call him back. Inform Hazel. Aha. This is a critical moment for us. I have summoned you here tonight to organize our reaction to an imminent threat. What threat exactly? We've got no reason yet to Call her off again and I'll slit your throat. Oh! Excuse me! Careful, Hazel. How dare you speak to me like that? Enough! I command you to be silent and listen to me. Oh, so that's how it is. That's enough, Beryl. Yes, it's come to this. You would do well to listen to your son. We have just been attacked. This is not a time for childish displays of discontent. Caleb, the code red was sent by Wu. Go to Moore's and find out what's going on. As you A Falloutos ghoul ugyanez jutott ezt nekem is eszembe. He was supposed to be at the party. I don't understand why he's the only one who was able to call us. I would like to speak to him very much. Consider it done. I trust you. He might be involved in this, so gather any documents you can find there that could tie us to him. Very well. Delson, see if you can get Caius to find us a new middleman in the cane business to manage our interests. I don't want to take any chances. Then, I want you to talk to everyone. Somebody must have seen or heard something. Dejan, make sure all our defenses are in place. Yes, Hazel. You will go to the old Jefferson Library. What's there?
That's where the Hartford Chantry calls home here. I gave them the building so they could have a base in Boston. I demand to take her place. Request denied. What game are you playing, Hazel? It's a suicide mission. It's all right. I got this. I'm not made of sugar. She's not ready for this kind of mission. I should go with her, at the very least. No. You will remain here. And Mem goes alone. Why don't you send Dajan instead? Enough, Hilda. Dajan has work to do elsewhere. And I don't need most már tudjuk, hogy a Hilda bele van zúgva az MM-be. Még mindig, de az MM már nem. Nothing, Hilda. You'll do nothing. It's high time you learned to trust her. Which one of us are you planning to send to the party? She's already left. What? Who? I sent Leisha. Are you serious? A few hours ago, she was snoozing behind locked doors in a psych ward. You're playing a dangerous game, Hazel. Without us, you would never have come into power. You've chosen the worst possible moment to turn your back on us. On the contrary, I find this moment very appropriate. I am the Prince of Boston, and you are the Primogen. I owe you nothing. Delson, escort them out. The session is adjourned. You all have your instructions. Ki vannak adva az instrukciók? Hát nem voltak successek. Na, szerintem most egy újabb küldetésben nem akarok most már belekezdeni, mert ez nem férne bele a streambe. Úgyhogy ez volt az intro, ebben megismertük kicsit a karaktereket, meg az alapszitut. Szerintem akinek tetszik ez a téma, tetszik ez a fajta játékmenet, az ennyiből el tudta dönteni, hogy ki akarja ezt próbálni, vagy sem. Anélkül, hogy túl sokat spoilereztem volna. Szerintem érdekes, nagyon érdekes, hogy a párbeszédeket hogyan próbálják meg kiegészíteni olyan elemekkel, hogy egy részletesebb RPG legyen, anélkül, hogy csak a harc lenne minden. Ez tök érdekes. És látszik, hogy használják ezeket az ilyen kicsit ilyen improvizációs dráma szerepjáték elemeket, és ez tetszik, de kicsit igen, láttátok, az animációk és a mindenféle az egy kicsit fura. Szóval, de ez egy olyan dolog, amit el lehet nézni, vagy hát el kell nézni, hogy ez is. Nem, pont azt mondom, hogy nincs kombat, tehát hogy ebben a játékban azt hiszem talán van valami, de ebben a intróban nem volt semmi kombat. És azt hiszem, hogy nincs is nagyon, tehát ez inkább egy ilyen nyomozósabb játék. Úgyhogy köszönjük, hogy itt voltatok, ez nem sorsolós stream, az jövő hét kedden lesz egy sorsoló stream, úgyhogy azt sziasztok! Hello! Majd azt is nézzétek, és a mai videóban, meg a szombati videóban lehet jelentkezni a nyereményjátékra, ezt se felejtsétek el, tartsatok nyitva a szemeteket, iratkozzatok fel, az a biztos, akkor nem maradtok le semmiről, és valamint a Discord szerverünkhöz is csatlakozzatok, mindenhez találtok linket a leírásban. Szia!